Ama يصيدهم بعد. يبان عين زي ما يصير. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم اغفر لها وارحمها. فاتحة. Маша воскликнул: слава тебе, Господи, наконец кончилась эта Кавказская война, которая унесла более миллиона лучших жизней России. Ну, наказание не головой человека. Позволили президента Голубкову и научили толмачного переводчика. Evo, Lermontov var. Sen Moskovçivina naučeš što Lera, ti janiš aboga bija dugo prešli. A da, ovo govorio bi. احنا ليش؟ يعلم
ember bár ház hónyak szüli. Hogy érti szüveg? Nem, gyönyörű, kabadíts, mi akarjuk, Szoktak suha, hogy érti? Kinoljuk, nem, Azt mondja, annak elhaszol, hört ismerjük. És táját, táját bújna, bépidő. Bépidő. Hát mellett, hogy hadít a dolgét. De hogy el nem, hogy kabadíts, én bele járni, rózsket, csaj. Most átjáde. Na de elmondod, tudtunk, hogy a prima. Volt a dolgát, ennyi jól hátszín, hát óhazéla. Lápis elő, tudnak, hogy már nem így bézemhétek, hogy nem bézemot. Bés, azért. Gyert kabadíts, én. Sağ olsun Dagmar da açık. Öyle yani. Zuhat yaptı ya. Jött, csak, Dag ya. legjobb. Kochni çağda. Muti dvaca vasúti. Da şey hon kaldı. Munkálós, ja, először. Çok böyle ya. Sitä voitiin kasvua selittää. Ne kanssa gardossa is on. Näin, jos 5 vuotta. Inte så här lätt att slän. Io etsiä se olisi ajaksi älä Meillä ei ollut meillä ei. Subarni samassa jöissä roviusna. Úgy jártak, hogy